A lélek és a szellem táplálása mellett a test egészségére is gondolunk. Látogassa meg a Viva Natura webáruházát és válogasson az egészség polcairól. www.vivanatura.hu Nagyon nagy szeretettel köszöntjük a kedves nézőket, Önök a VNTV Viva Natura televíziót láthatják, és más hangszeretett társalgás adássorozatunkban végtelen nagy szeretettel és tisztelettel Horváth Valéria, íráskutató, írás szakértőt köszöntöm a stúdióban. Szeretettel üdvözlök mindenkit. Kicsit helyesbítelem kell, írás szakértő nem vagyok, tehát ott egy szakma. Írás elemző és íráskutató. Rendben, nagyon érdekes dologgal foglalkozol, és nagyon-nagyon szeretem a VNTV-nek a hatósugarát, amikor valakihez eljut ilyen nagyon nagy mélységekbe, és nagyon szeretem azokat a témákat, azokat az új lehetőségeket, amik egyre mélyebbre, egyre közelebb visznek a mi igazi valónkhoz. Rengeteg út vezet ide, rengeteg lehetőség és módszer, és itt a VNTV-n is már nagyon-nagyon-nagyon sokat beszéltünk a magyar nyelvről, a beszédről, mi is itt egyfolytában beszélünk, és szépen, egy a sok beszédnek sok a zajja, szépen észrevétlenül az írások közben háttérbe szorulnak, és ami a legjobban háttérbe szorul, az pedig a kézírás maga. És Valéria egy csodálatos dologgal foglalkozik, nagyon nagy titkokra jött rá, amik már szerintem meghaladják a tudománynak is a határait, és Valéria felhívja a figyelmet a kézírás fontosságára, és annak egy egészen új típusú megközelítésével eljuttat minket valahová. És akkor kérlek, hogy te mutasd be azt a dolgot, amit felfedeztél, és akkor szépen elkezdjük kifejteni, jó? Hogy mi ez, mire jó ez. És egy ilyen, én nagyon-nagyon tényleg saját tapasztalat is, hogy a nagyon mély lélektani dolgok elérése nagyon nagy áttörést tud hozni nekünk, önmagunk igaz, tiszta valójának a felismeréséhez. Valóban nem egyszerű a helyzet, mert manapság egyre kevésbé írnak az emberek kézzel, és azt mondja, hogy egyre kevésbé írnak, de egyszerűen nem is tudják, hogy maga a kézírás az alapvetően mire is lehetne jó. Azon kívül, hogy közlés például, hogy mit én certlit rátesszük a hűtőre, és akkor egy lista, hogy mit kéne venni, vagy amivel a grafológusok foglalkoznak ott például, a mérések mentén egy szimbolikus háttérrel, illetve egy standardtől való eltérés figyelembe vételével fogalmaznak meg személyiségi jellemzőket. Na most ezt az utóbbit végképp nem csinálja a úgymond a csukott szemes írás, mert erről lesz szó. Nem tudom, elhangzott ez? Nem figyel. Nem. Tehát igen, csukott szemes kézírásról van szó. Amúgy elvégeztem a szakmát, tehát grafológus a végzettségem, és ebből is írtam a szakdolgozatot. Hála a jó Istennek, olyan tanárom volt, aki elfogadta, mert nem volt a listán ugyebár ilyen, hogy csukott szemes kézírásnak a elemezhetősége, úgyhogy a akkori grafodidakt, most már nem létezik, grafodidakt grafológiai iskolának a vezetője, Gulyás Jenő István, ő engedélyezte, hogy ebből szakdolgozatot készíthessek. Hát de ahhoz képest már egy fény év eltelt, tehát akkor még csak kapizsgáltam, hogy valamit egészen más történik, hogyha az ember leül, becsöki a szemét, és úgy kezd el írni. Amúgy, ha visszagondol a gyerek, illetve visszagondolunk a gyerekkorra, szerintem több, főleg a kislányok többen is próbálkoztak ezen. Én a YouTube-on láttam egy olyan videót, ahol két kislány csukott szemes írással szórakozik, de csak szórakoztak, úgyhogy de végül is ez nem egy, tehát csak érdekes, hogy valaki ezzel foglalkozik is. Amúgy
Tehát a lényeges az, hogy a csukott szemes kézírás az nem személyiségjegyeket tár fel, nos akkor mit? Hát történéseket, cselekményeket, eseményeket méghozzá, amiket vagy átélt az író személy, vagy pedig, ha nem is ő érte át, de megérintette. Tehát mindenféleképpen foglalkoztatja. És a kézírás által ez a belső dolog, ez az élmény, ami már akkor csak egy belső, mert amikor ír az ember, maga az élmény már nincs meg, csak a lenyomat. Ez tulajdonképpen egy valamilyen szinten egy ilyen holografikus lenyomat, mert maga a történés, a cselekmény, az esemény az a régmúltban van, 5-10-15-20 évvel ezelőtt is lehet, de mégis az érzet, az energetikája az megjelenik, hiszen láthatóvá válik a kézírás során. És ami a lényeges, hogy visszakódolható. Ami még nagyon érdekessé teszi ezt a kézírást, hogy természeti jelenségek alapján lehet működtetni és megfogalmazni, ami mögött ugyebár, tehát a természeti jelenségek mögött viszont tudományos háttér van. Tehát számolások, egyenlet, matematika. Egy nagyon egyszerű példát szeretnék mondani, képzeljünk el egy pallót, ami két oldalt föl van támaszva, és erre rátesznek egy súlyt, mit én, 500 kilót, egy tonnát, az már sok, akkor beszakadna. Tehát egy 500 kilót rátesznek, és mit csinál a palló? Így besüpped. Na most nyitott szemes kézírásnál különben minden megvan ahhoz, tehát minden megvan, ami működteti a csukott szemes is, csak mivel nyitott szemmel írunk, ellenőrzünk, kiigazítunk, állandóan javítunk. Hát a szemünk olyan szinten fókuszál a tollunk hegyére, hogy komolyan mondom, ezt nem is én, ezt olvastam, hogy füstöl ilyenkor az agyunk. Tehát olyan szinten figyelünk az írásunkra. Tehát ott van a palló, a 500 kilós súllyal, és besüpped. Amikor csukott szemmel írunk, akkor amit egyenesen írnánk, amúgy, mert egy lineálisan írunk nyitott szemmel, csukott szemmel ez, tehát amikor egy szó szintén behorpad, akkor az egy fizikai jelenség. Tehát mitől horpad be egy szó? Mitől lesz ilyen íve? Van nálad most olyan minta, hát attól, ami egy ilyen csukott szemes írás? Hogy hogy néz ez ki? Hogy, mert ugye én most elképzelek egy írást, amit szoktunk használni, azért viszonylag egyenes írás. Igen, hát erre, hogyha rá lehetne közelíteni erre a részre, itt a középső étvezre a részre, itt mutatja, hogy tehát ez nyitott szemmel azért nem történhet meg, tehát azért nem süpped be ezt, hogy nyitott szemmel, mert akkor azt mondják, hogy te hát hogy írsz, hát normális vagy te. Na most csukott szemmel, mivel az ember nem tudja ezeket a, tehát ezt a részt kell nézni, ez a nyitott szemes, itt látni, hogy egyenes, a másik oldalt pedig egy csukott szemes harangszó, az lett leírva, és az azért horpad be, mert rajta van a súly. Ugyanúgy, hogy egy pallóra ráteszünk egy súlyt, az behorpad, a szóra is egy súly nehezedik. Fizikailag nem látjuk, egyszerűen az valamivel terhelt. Mint ahogy akkor már elmondanám ezt is, hogy nyitott szemmel szintén leírjuk azt a szó, hogy tényt. Ez jelenti, hogy tény, adat, tényszerű, objektív. Csukott szemmel leírjuk, megtörténhet az, hogy így írjuk le, tehát törött ez a szó. És ráadásul lépcsőzetesen törött, tehát, és ez mit jelent? Azt jelenti, hogy a tényszerűség, az adatszerűség, az megtörött, tehát már nem egész. Ez a tényszerűség már nem hordozza magában azt a minőséget, amit képviselni kellene. Na, ezeket tudja jelezni a csukott szemes írás. A nyitott szemes kézírással az ember úgy tud segíteni önmagán, hogy egyszerűen kiírja magából szavak szintjén. Ez is ez nekem nagyon fájt, tehát egyszerűen kiírja szavakkal, gondolatokkal. Csukott szemes kézírásnál nem ez történik. Az ember hall egy hangot, mert ugye már diktálni szoktam a szöveget, hall egy hangot, ezt a hangot ő magába fogadja, és tulajdonképpen tintanyommá manifestálja, és a szűz fehér papírra, ami az élettér, tehát szimbolikusan a papír ilyenkor az embernek az élettere, ő kivetíti, ráviszi, és ami az, tehát ember rajta keresztül folyott át, ezért az érzete, a viszonyulása a szavaknál megjelenik. Tehát a legkisebb jeltől egészen a szövegtömbig ráhelyeződik az érzet. Ezért tudnak
bukfencet csinálni a betűk, a szavak, ezért tudnak egymásra íródni. Ez már, ez nyitott szemnél, klikszkraksz, csukott szemnél. Egy egymásra írt sor, az nagyon sok mindent elmond. Mit tartalmaznak a sorok? Mi az, ami nem látható? Melyik írodott rá másikra? Tehát elképesztő, hogy maga a megjelenés, és itt azért is fogok kalandozni, mert annyi minden összefügg, tehát maga a megjelenés. A magyar nyelv az nagyon fontos szereplője ennek az egész dolognak, amit én itt kutatgatok, ugyanis maga a gondolkodásmód, tehát ahogy a magyar nyelv nem csak megmagyarázza a szó értelmét, hanem meg is mutatja, például, ha valaki fázik, akkor mit csinál? Fával foglalkozik. Tehát ez egy kép. Most, amikor csukott szemmel írunk, ez akár a harangszó, ami süpped. Tehát magát a szót értjük, hogy harangszó, be van süppedve, és meg is mutatja, hogy mit akar mutatni, hogy a harangszó az terhelt. Na most itt nagyon jó szöveget szoktam diktálni, a déli harangszó kondulása, ami dr. Szidnai László nak a kidolgozása, elképesztően jó összeállított szöveg, maga a cím is, tehát fantasztikus, legalábbis a csukott szemes írás nagyon jól tudja ezt használni. A Szidnai László dolgozta ki a rezonometriát, ami nagyon közel áll a csukott szemes írásnak a végeredményéhez, mert maga a harangszó, az, tehát amikor azt mondjuk, hogy harangszó, akkor mire gondolunk? Hol használják a harangszót? Templomba. Igaz, templommal kapcsolatosan milyen gondolataink vannak? A maga hit, tehát az embernek a belső hitvilága, esküvő, az a társas kapcsolat, a keresztelő, az a nyereség, hiszen egy új kis lény születik a világra, és a temetés pedig a veszteség. Tehát négy nagyon fontos olyan dolgot tartalmaz ez a szó, hogy harangszó, amit az ember pontosan tudja, tehát a tudatalattia pontosan tudja, hogy ez a szó mögött mik vannak, szimbolikus értelemmel, és utána maga a szöveg, tehát a cím alatti rész, az megmutatja, hogy melyikről van szó, párkapcsolatról, saját hitvilágunkról, tehát arról, hogy mit képzelünk a világról, vagy hogy érezzük most magunkat a világban, veszteségért, vagy pedig egy valami nyere, tehát egy gyermekszületés, tehát valami új, nem csak gyermekszületés, valami új születéssel kapcsolatos dolog történik vele. Tehát ezek így működnek. Akkor nem mindegy ezek szerint, hogy mi az a szöveg konkrétan, amit leírsz. Na most, hát ez nagyon érdekes, mert ezt például én nem tudtam kikutatni, mert én is azt hittem sokáig, hogy borzasztóan fontos az, hogy milyen szöveget milyen írunk szavak le, vannak és nem benne. Fontos. Érted, nem mindig fontos, nem minden értelemben. Ugyanis, ugyebár amikor én ezt már bizonyos mélységig eljutottam, akkor, hát de miért látom így, miért látom meg benne, miért tudom megfogalmazni azokat a dolgokat, amire az író személy az bólogat, hogy igen, ez tényleg így történt, és honnan tudom, hát mit tudom, hogy honnan, de látom, de miért látom? És tulajdonképpen összeállt egy olyan kép, hogy egy hármas szemlélő mód szerint lehet ezt vizsgálni, a csukott szemes írást. Az első szemlélő mód az maga a megjelenés, hogy megjelenik a kézírásunk, tehát fizikai síkon megjelenünk, fehér papír, kék tintanyom, megjelenünk. Mit tudunk vele csinálni? Nézni, mérni, tehát megmérni, milliméter, egymáshoz képest, standardhez képest, lapszélhez képest. Ezt hívom én laporientált szemlélőmódnak. A második szemlélőmód az, hogy jó, ott van előttem a papír, rajta van az írásom, de hát én nem a papír vagyok, én nem az írás vagyok, hanem én itt ülök, tehát leemeltem én magamat, vagy valakit leemeltem a papírról, én innen figyelem, és ezért a papír síkja, és a detektáló, majd erre is ki kell térnem, tehát a detektáló szemem között egy szög alakul ki. És a szögnek a változásával tudok megfogalmazni különböző jelenségeket. Ezt hívom emberközpontú szemlélőmódnak. A harmadik szemlélőmód pedig az, amikor nem csak, hogy én léptem már le a papírról, hanem a papírt, az írást is leléptettem, és az írás az bizony közöttem és az univerzum között lebeg. Ezt kozmikus szemlélőmódnak hívom.
Ezek tulajdonképpen úgy kell elképzelni, hogy amikor állunk egy háromdimenziós kép előtt, hát először csak úgy állunk, nem mindig ugrik be. Nézzük, hát az csak kettődimenziósan látom, hol itt a tériség. És akkor egyszer csak az ember vagy így kancsolít, vagy nem tudom, vagy távolabb megy, vagy közelebb megy, és eléri azt a pozíciót, amikor beugrik neki, beáll a kép, és látja a háromdimenziós képet, ami addig is ott volt, csak az ember nem látta. Tehát valaminek itt belül kell megváltoznia ahhoz, és egy-egy lépcsővel mindig tovább lépni, hogy ezeket a szinteket ő meglássa, mert ezek benne vannak az írásban. És ez a hármas felosztás például most az, hogy jó, hú, de ezt úgy kitaláltam, na és akkor mi van? Tehát ezt a geometria használja. Tehát a matematikának a geometria ezt használja. Különböző geometria különböző szakaszmetrikákkal számol. Nem akarok tovább menni, tehát én nem akarok matematikuskodni, mert amúgy is nem vagyok jó benne, de egy biztos megint mutatnék egyet, ez egész jó játszódik. Tehát a fekete az a parabolikus elliptika számolási módjának a képi világa, a kék az az elliptikus geometriának a számolási produktuma. Ezt különben, tehát itt már szöggel számolunk, tehát lelépteti a egyenesről az origót és szöggel számol, ez itt még lapon van, ez szöggel számol, és a harmadik pedig a hiperbolikus geometria, amelyik kettő origó, kettő tengely közé helyezi magát a látottakat, ezt a háromszögnek tűnő képződményt. Most a csukott szemes írás az ugyanezt meg tudja csinálni, tehát ez pedig a csukott szemes írás, hogy egyetlen egy háromszög, tehát ami csukott szemes írás nézzük, mindig ugyanazt a képet nézzük. Tehát nem változik semmi, sem én nem változok, sem amit nézek, hanem amit tudok róla gondolni, amit el tudok magamban. És ez nem is jól képzelni, mert hiszen ezt nem kell képzelni, mert ott van. Tehát ez nem a képzelet szüleménye. Tehát egy biztos, hogy ebben benne van mind a lap, orientált, emberközpontú és kozmikus szemlélőmód is. Nem csak a geometria, általában a tudomány az mindig hozzá van kötve valamihez. Tehát ezért van az, hogy egy dologhoz egy másik dolgot hozzá tud rendelni. Itt pedig egy íráshoz egy olyan képi világ jelenik meg, amiben minden szemlélőmód megvan. Tehát az, hogy méricskélek, fizikálisan megjelenés, részecskékre jellemző lenyomat. A emberközpontú az, amikor már eltávolodok tőle, és kívülről nézem azt a dolgot, és a kozmikus pedig az, amikor rájövök, hogy hát én nem is igazából én vagyok a központ, hanem ott a másik oldalt van valami, és ketten együtt próbáljuk azt a produktumot, amit tulajdonképpen belőlem jött ki, tehát magamat vetítem ki, de az kettő nagyon fontos dolog tudja szemlélni. És hogy tovább menjek, ha már itt tartunk a tudományos dologban, ez különben annyira friss, ez két hete, hogy észrevettem, ugyanis, tehát megvan ez a hármasság, hogy ugyebár a laporientált, emberközpontú, kozmikus, matematikában parabolikus, elliptikus, hiperbolikus, és a kémiában is megvan. A jellemző fémrácsok és térkitértésük lapcentrált köbös, tércentrált köbös és hexagonális. És ugyanaz a képi világ. A lapcentráltnál egy rácsot képzeljünk el, aminek a rács oldalán, tehát magán a lapon van rajta a megfigyelés és a megfigyelt dolog. A tércentrált köbösnél a rács szerkezet lapjai, tehát lapjáról levált a megfigyelés, és középre helyeződött. Vagy legalábbis, tehát nem is az a lényeg, hogy középre, leszállt a lapról, kívülre helyezte magát. És a hexagonális térkitöltésnél pedig kettő dolog között van a maga a megfigyelés. Tehát elképesztő, a képi világ az ugyanígy megvan. És akkor most, ami a legfrissebb, az pedig a biológia. Ezt még emészgettem én is, a membránokat vettem észre. Bocsánat, ha ennyire elmentem tudományosba, de én azt szeretném, hogyha olyat hallanának, amit amúgy a kézírással kapcsolatban nem, mert még most is a kézírásról beszélek. Ugyanis a kézírás során jutottam el a fizikáig, kémiáig és biológiáig.
hogy a biológiában pedig a membrán, tehát a sejtmembrán és a fehérjék kapcsolata, ez szintén ezzel a hármas tagolással történik, tehát ez az első, itt bemerül, tulajdonképpen ez az, amikor rajta van, benne van, ahogy a papíron, rajta van a papíron a kezem, és a tinta belekerül a papírra, megjelenik a világban. A következő az az, amikor periférikus fehérje, ezek kívül vannak. Lehetnek belül is, tehát kívül vagy belül, de egy biztos, hogy nem benne is rajta. Kapcsolódik a sejtmembránhoz, de nincsen benne. És a harmadik pedig, amikor átmenő, és a kettő végpont között van a membrán. És itt, tehát van két, tehát megvan ez a hármasság, én nem tudom, más látja, én látom, és ez így működik, tehát ennek működnie kell. Amúgy maga a peptidek is ugyanezt csinálják, tehát elképesztő, hogy ez a hármasság szintje szintén működik. Jó, a tudományos dolgokról szerintem ennyit. Visszatérve, hogy ez annyira sok lehetett, vagy sokkoló lehetett, hogy mit tud ezzel csinálni egy laikus ember? Hát először is üljön le és írjon csukott szemmel. Tehát írjon csukott szemmel, mert tulajdonképpen olyan erőteljes szimbolikus jelzés rendszer az egész, hogy ha utána ő összegyűri és a folyóba dobja, vagy elégeti, vagy nem néz rá, tök mindegy, akkor is működik a rendszer. Nem olyan tudatosan, illetve sőt, hát nem tudatosan, mert tulajdonképpen nem néz vele szembe, nem tisztázza le, nem veszi tudomásul, hogy az a teher már róla lekerült, de biztos, hogy valami lekerül, mert amikor mondod, hogy működik a rendszer, mi az, hogy működik a rendszer? Mi történik itt pszichológiailag, amikor én csukott szemmel, nem én nézek rá dolgokra, nem én felügyelem, kikapcsolom a szabályrendszereket, egyfajta kvantumírást, vagy nem tudom, hogy te minek nevezted ezt, kvantumírást végzünk, akkor ugye azt mondtad, hogy nem mi visszük bele a dolgokat, hanem magától jön fel ugye a történet, és akkor mi az, ami történik, mi az az interakció, ami lezajlik ilyenkor az íróban? Nos, ez érdekes, mert igen, ezt úgy írtam le, hogy amikor csukott szemmel írunk, akkor úgymond egy nyomtató funkciót látunk el, tehát, kell lenni valahol egy képnek ahhoz, hogy olyan kép alakuljon ki, ami teljesen visszakövethető és dekódolható. Mindjárt mutatok, ugyanis vannak ilyen nagyon szép írrajzok, hát írrajz, új szó, megint írva rajzol az ember. Most ahhoz, hogy valaki ezt tudja csinálni, itt van a, tehát így mutatnám, tehát ez maga az írás, és akkor belerajzoltam én azt, amit bele lehet, vagy bele kell, hogy lássunk. Na most, aki nem látott még ravatalt életében, az nem fogja tudni beazonosítani. Tehát ezt a képi világot csak azt tudja beazonosítani, aki már látott életében ravatalt. Ezért például az egyik kulcsfontosságú szó az, hogy beazonosítás, hogy be tudjam azonosítani, hogy ez egy ravatal. Ez a ravatal, ott van a kispárna, mert még az is van, a halott személy a kis fejével, itt van a lába, és fölötte pedig a koporsó fedél a keresztel. Tehát ez az írás, ez ezt tartalmazza. És ezt nem magam találtam ki, maga a kéziró átérte egy olyan halálesetet, egy olyan veszteséget, ami után ő belőle ez a képi világ jött ki, és akkor szépen meg tudtuk beszélni a dolgokat. De ahhoz, hogy egy ilyen képi világ ki kéne alakulni, tehát gondoljuk bele, leülünk és becsüljük a szemünket. Hát most nem akarok saját mondani, de ezt is azt sem tudjuk csinálni, tehát hogy mi ez, csukott szem. Valahol meg kell, hogy legyen ennek a képi világnak, elejétől a végig. Amint letettük a tollunkat a kezünkre, ez a kép már megvan. Ugyanis, ha nem lenne meg egy kép valahol, nem tudnánk visszakódolni, mert akkor tényleg rix-krasz lenne, nem? Tehát nem tudnánk visszakódolni, de vissza tudjuk kódolni. És írástömb szempontjából, soronként is, részletenként is, szavanként is, jelenként, tehát a legkisebb, mindegyik valahogy tovább
tudja. Ezért is gyökrendszer szerint működik, ugyanis így alulról menve kivirágzik egy gondolatiság bokrot, tehát egy gondolati szó bokrot, vagy nem is tudom, hogyan ragozzam ezt tovább. Tehát egyik a másikából lehet következtetni, és utalnak is egymásra. De például, tehát ez az írás, ez egy organikus, tehát egy élő rendszernek a lenyomata, azért élő, mert hogy úgy tud működni, tehát hogy is van, tehát nyelvi struktúrája van, ragozódhat, kétértelműséget fejezhet, illetve ezt a kettősséget például az egyértelműen benne van, a fizikai létezés és a szellemi létezés, az egyértelműen benne van. Mutatnék egy másik rajzot is, mert ez is egy fantasztikus. Nem is ezt, inkább ezt. Ez olyan aranyos. Itt van egy kézírás. Igen. És itt egy kicsi időt hagyok. Süni. Egy sünit tessék keresni. Amúgy néha én számítógépbe szoktam bevinni az írást, és ott pontosan olyan kellő távolságban van, hogy kiugrik a kép. Na, itt a süni, mutatom már, és így van. Én csak hogy van, így. Így. Tehát itt a sünik, a felső részem, tehát ott a sünike. Na de csak azt jelenti, hogy süni, és akkor mi van? Na de ez nem egy süni ám, hanem a süni, ez valakinek a valakie. Méghozzá, aki írta ezt a szöveget, annak a valakie, tehát be lehet azonosítani, ez egy személy, és ez a süni, ez valamit csinál, valahonnan jött, valamerre tart, és valamit csinál. És ezt egyszerűen teljesen ott, ahogy látjuk, hogy mit csinál, azok a szavak ott fölmennek, hát mit csinál süni? Megy a zavarba, és föl lögdösi, szellősé teszi, kicsit a napfényre teszi a dolgokat, a napvilágra, hogy figyelj, már szembe kéne nézni, tisztázni kéne már azokat a dolgokat, mert sok a lerakódó dolog, avar, és csak erjed. Én imádom az őszi avarillatot, de a lelki világban ezt ki kell tisztítani. Tehát elképesztő módon történéseket, eseményeket, cseleményeket mutat meg. Mi is volt a kérdés? Mi az, amit működésbe hoz a csukott szemű írás bennünk? Hát az akaratunkról lemondva egy felsőbb szint, engedjük, hogy egy felettünk álló valaki vagy valami segítsen rendezni a dolgainkat. Ugyanis ő tálcán itt lerakja, mi becsukjuk a szemünket és csak írunk, és akkor előjön ez a kép. Tálcán kínálja azt, hogy mit is kéne csinálni. Mi a probléma? A maga a halott személy utólag, bocsánat, de ez lehet, hogy félelmetesek tűni, üzen. Mit üzen? Merre van a lába? Hát a jobb margó fele van a lába. Lehetett volna fordítva is, de nem. Úgy lett megalkotva ez a képi világ, hogy a lábai a jobb margó, vagyis a jövő fele mutat. Tehát kitámaszt, ő már nem akar a jövőben élni, ő már szeretné lezárni. Ő ezzel lesz üzeni, hogy álljunk már meg, hát ő nem akar tovább élni a jövőbe. Ugyanis az író személy élteti ezt az egész eseményt. Akkor például kétszer szerepel ebben a szóban az, hogy gyermek, illetve gyermekét. Egyiknél se lehet látni, ráírt. Tehát én megkérdeztem az illető személyt, hogy látod te a családodat? Tehát észreveszed, hogy vesznek körülötted téged emberek? Mert mondom, itt a gyerekeid, tehát a napjaid eltakarja, az, ami benned dolgozik, az eltakarja. És én mondom itt szavak szintjén, hogy állnak azok a sorok, mit írt egymással, elképesztő. Ez egy olyan keresztrejtvény, ami most lehet, hogy furánhoz ide, nagyon szórakoztató. Az ember önmagát meg tudja ismerni, hiszen ezek nem... Tehát ezek megismerhető dolgok tanulni, tehát kell tanulni, de hát meg gyakorolni is, de mit nem kell? Tehát miből gondolja a mai ember, hogy itt csettint, és akkor minden meg van oldva? Nem. Tehát akik erre úgy érzik, hogy őnekik ez az út egy önismeretre, meg öntisztulásra megfelelő, azoknak bátran ajánlom, hogy próbálják ki, mert ártani senkinek nem tudnak, önmaguknak meg inkább csak pozitív, tehát ennek csak pozitív nyeressége lehet, hiszen ami kikerül a felszínre, az már nem bent van, és azt hiszem itt a lényeg.
Tehát egyszerűen a belső dolog az napvilágot lát, és mindig csak az kerül napvilágra, amivel már szembe tud nézni az ember, amivel már illene, hogy szembenézzen. Ugye maga a sima kézírásnak is nagyon sok jótékony hatása van, nagyon gyógyító jellegű. Nagyon sok olyan történetet hallunk most, hogy valaki üzeneteket kap, ugye összeköti az írásával az eget a földdel, égi üzeneteket, az isteni üzeneteket szoktak kapni, szintén isteni diktálással szoktak ezek megoldódni, amit kiír magából az ember. Ugye ez most még csak egy sima írás, és ugye ez a fajta írás, amit te mutatsz be, ez meg egész elképesztő világokat hoz be, mert te foglalkozol harmadik szemmel, ugye a geometriával, a tudományokkal, a biológiával, a kvantummal, és asztrál mítosszal. Tehát mik ez? Én szeretném, ha egy picit erről is beszélnél, mert aki majd egészen testközelből meg akarja ezt tapasztalni, az becsukja a szemét, gondolom, és akkor nem tudom, hogy diktáltat magával, vagy hogy történik ez, hogy a saját gondolatait elkezdi leírni. Tehát aki nagyon meg akarja ezt tapasztalni saját magán, akkor ezt meg fogja tudni csinálni. Kérlek szépen, hogy ezt is mondd el, hogy ez mit csináljon. Van egy könyv, ez nem tudom, hogy ez megadja ehhez a segítséget. És hogy mik azok a dolgok, amik felé te még elmentél ezen a területen? Jó, kezdjük az asztrál mítoszos, utána figyelmeztessé, hogy arra is választ adjak. Meg itt van előttem még egy, ez nagyon fontos, amit el szeretnék mondani. Az asztrál mítoszi keret, én nem értek az asztronómiához. Asztrológiához még annyira sem. Itt az a lényeg, hogy van a 12-es felosztás, de itt a 12-es felosztás és a csillagjegyek, azok nem horoszkopikus tulajdonságokat tartalmaznak, hanem ott egy-egy csillagjegy időegységet képviselnek, méghozzá a fény-sötétség arányában. Tehát az időt jelent az, hogy ráadásul most már maga a horoszkópikus, tehát maga a fizikai megjelenés a csillagképnek, és a jelentése az már elvált, tehát nincsenek egy helyen, az nem is tudom, hogy 26 ezer évente, vagy 2600 évente kerülnek egy helyre, mondom, nem értek hozzá. Egyet látok, hogy amikor ezt a csillagmitoszi keretet, ugyanis csináltam én egy sablont, kör, megvan a felosztás, föl van a rák, mert ugyebár a asztronómia, az asztrál mítosz az így kezdi, hogy bal oldalt, ahol megszületik a világba, az a kós, hiszen akkor van a robbanás, a berobbanás a földi létbe, fönt a legfelül a rák van, az a legnagyobb, tehát a legnagyobb fény akkor van, meg a váltás is, tehát akkor van a napi egyenlőség, utána a jobb oldalt, itt a bal oldalt a mérleg van, és alul pedig a bak. Tehát így megy, mert tudom, az asztrológusok azok valahogy másképp csinálják, de egy a lényeg, hogy 12 hónap megvan, én szépen napra bemillimétereztem, megvan egy csodálatos sablon, soha nem, de azt egyszer nem hoztam el. Ezt a sablont, ha ráteszem a kézírásra, mit látok? Hát látom azt, hogy ott a szűznél, ott annyi, de annyi betű van, és annyi egymásra írás van, mit is jelent a szűz? Mi a? Ja igen, bocsánat, mert ennek az időegységnek feladatai vannak, és itt ez a lényeg, hogy megnézzük, hogy ami ott rávetült, az az időegység, amit most éppen szűznek, tehát szűz a neve, hogy annak a feladatnak ő hogyan látja el ezt a feladatot. Sok mindent oda tett. És azok hogy néznek ki? Milyen szavak jelennek meg ott? És azok miképpen? Tehát ezt is végig lehet zongorázni, és tulajdonképpen egy elképesztő életfeladat áll össze abból, hogy ő napi szinten hol tart, hogyan, tehát egy bizonyos dolgot ő hogyan viszonyult, és miért viseli, tehát miért hordozza mindig magába, illetve hogyan próbált ezzel ellen védekezni, és annak mi volt a... Tehát az, mert a sünnél lehetett látni, bocsánat, én mindig egy írás alapján tudok beszélni, ott a sün felkavarta szépen tehát a sűrűvé vált gondolatiságot, szellemiséget, érzeteket, fölkavarja, szellősé vált, és ennek mi lett a következménye? Hát ott, nem tudom, kisimultak a szavak, két gyönyörű, szép, majdnem viszintes sor lett utána. Tehát
Hatásos volt ez a megjelenés? A sünnynek a felkeverése? Igen. Tehát ez egy jó megoldás. Ha nem jó megoldás választott, mert ilyen is van, akkor utána ugyanúgy egymásra írások, tehát gubanc. Mert nem jó megoldás. Tehát annyi mindent megmutat, de annyi mindent, hogy elképesztő. Tehát ez a csillag, mint a szikeret, vagy asztrál, mint a szikeret, ez valami elképesztő trasztoszfér, nem tudom, hova viszi az embert, és visszafelé is lehet nézni. Tehát bocsánat, van az a az, amikor visszafele megy, mivel van a kiskörév, ez a 12 hónap, az egy év, de van a visszafele menet is. Tehát bocsánat, évszázadokat, évezredeket tudunk visszamenni, ha a tudatunk elvisz odáig. És akkor, hogyha valaki ki akarja próbálni, akkor mit tegyen? Mármint ezt az asztrálmitoszt? Nem. Hát? A csukott szemes írást. A csukott szemes írást. Hát, ha önmaga akar kipróbálni, akkor én először azt ajánlom neki, hogy diktáljon neki valaki. Egy semleges szöveget, ha lehet, tehát amiben nincsen párbeszéd. Nem egészen egy ilyen természeti, tehát azért mondom, ez a szöveg, ami itt van, ez nagyon jó, mert úgymond ilyen hívószavak vannak benne, déli harangszó, győző például. Mindegy, szóval az a lényeg, de végülis tök mindegy, mert mondtam, hogy mindegy, hogy milyen szöveget ír az ember egy bizonyos szint fölött. A lényeg az, hogy folyamatos legyen a diktálás, tehát aki diktál, az mindig figyelje, hogy hol tart az illető személy, és mikor az utolsó szót írja, már ő mondja a továbbit, hogy ne kelljen tehát ne álljon meg, bocsánat, a kéz. Folyamatos kézírás legyen, legalább egy ilyen A4-es papír legyen, ügyelve arra, hogy aláírni tudjon az illető. Tehát, hogyha egy mondat felénél mondjuk, mert aztán olyanokat tud írni, az olyan csinálni az ember, hogy először szoros, és a vége fele, mit tudom én, nagyon tág lesz a sortávolság, vagy nagy lesz a sortávolság, nem baj, abba kell hagyni. Tehát mindegy, most az, hogy nem mondja végig a mondatot, teljesen mindegy, legyen egy ilyen, a lap egy ötöde körülbelül részén aláírásra hely, hogy az ember tudjon helyezkedni. És utána, hát kell tudni hozzá pár, hogy mit jelentenek a margók, tehát hogy meg tudja fogalmazni, mi az, hogy balmargó, hát az a múlt, a hozott érték, azt hozta magával. Eleve, maga a címnek az első betűje, az a fogantatás, utána 9 hónap. A szövegnek az első betűje, az pedig a megszületés. A gyerekkor és a traumák, azok a bal alsó sarok. Tehát ez az a térszimbolika, ami... Jó, igen, térszimbolika, ez nagyon érdekes, mert még ezt is megmutatja csukott szemes kézírás. Van az asztrál mitoszikeret, a vízöntő oroszlán időalagút. Én tudtam már, mert találkoztam olyan kézírással, hogy mondom, hát ez a szó meg az a szó ott fönn, hát ez olyan, hogy én itt benézek, azt ott jövök ki. Egyszerűen fizikailag lehetett látni, hogy ott bemegyek, és rögtön alul jövök ki. És én mondtam, hogy ez lehet, hogy van féregjuk, vagy féregjára, tehát egy biztos, hogy ez idő alagút, mintha papírt így összehajtanánk, és akkor csak úgy átmegyünk. Pap Gábornak az előadásait szoktam ezügyben hallgatni, az ő instrukció alapján állítottam össze ezt az asztrálmitoszi dolgot, és ő beszélt arról, hogy van ez az oroszlán, illetve vízöntő oroszlán idő alagút, és az időszimbolika alapján, hol van, csak két olyan hely van, a múlt és a jövő megjelenik. Ez a bal alsó sarok, pontosan a vízöntő, és a jobb felső sarok, az pedig pontosan az oroszlán. Tehát maga a, úgymond a térszimbolika mutatja meg azt, hogy az asztrál mitoszi keret miért tudja azt használni időalagútnak. És térszimbolika, pontosan azért térszimbolika, mert nem az a lényeg, hogy hova helyezzük a dolgokat, hova pozícionáljuk, hanem a pozíció mögötti idő, sík, idő, vetület a lényeg. Ezt onnan tudom, hogy van a latin írás, balról jobbra ír. Van a székely magyar rovás írás, jobbról balra ír. Olyan kézírásom van, tehát egy személytől mind a kétféleképpen írt, hogy ugyanaz a jel együttes jelent meg, holott az egyiket jobbról balra írta, a másikat balról jobbra írta. Ugyanaz volt a soroknak a
dőlési szöge. Tehát amit jobbról írt, mondjuk így kezdett el írni, aztán amikor írta a rovást, akkor ugye bár, ráadásul, ja nem, ő nem volt balkezes, mindegy, amikor pedig rovásra írt jobbról balra, akkor megint csak ugyanaz a dőlésszöggel írt a másik irányban. És az, hogy az egyik helyen bal oldalt jelent meg, a másik helyen jobb oldalt jelent meg, nem ez a lényeg, mert ez pozíció. Hol kezdte? Hol a múlt? Ahol kezdett az ember, ott a múlt. A két idősikot egy helyre rakom, múltat a múlthoz, és ott van a jelegyüttes. Tehát nem a pozíció számít, hanem az, hogy a pozíció mögött milyen idősik van. Elképesztő. Szerintem legalábbis. Igen. Ugye, amikor egy sima kézírás van, azt azért nagyon sok mindenre használják. Nyomozásban nagyon sok mindenre használják, ugye a személyiségjegyek, rejtett, főleg ugye a rejtett személyiségjegyeknek a feltárásában, hogyha valakit akár gyógyítani szeretnének, akár meg szeretnének valamit tudni róla, ezért nagyon sok mindent el is árul rólunk a sima kézírás is, szinte belénk lát nagyon nagy mélységekig, ez meg aztán végképp nagyon nagy dolgokat, dimenziókat tud segíteni feltárni bennünk. És mondjál nekem egy kicsit arról, hogy, a, hogy például nekem nagyon tetszett az, hogy a, az Y betű, mint az Y, mint veszedelem, ezt még mondjuk el esetleg a nézőknek, hogyha nem baj, mert nekem az Y betű az életemben idáig valami olyasmi volt, mint a só a levesbe, hogy igazából mindennek megvan a levesben a maga íze és a tartalma, de kell egy kis só hozzá, hogy az igaz íze kijöjjenek. Na most meglepődve olvastam, hogy te mit gondolsz az Y betűről. Igen, ilyenkor én mérges voltam, amikor azt írtam különben, de van még idő majd, hogy ezt kifejtsem? Persze, ezt, jó, igen, akkor most Y-s utána meg ez, mert ez is nagyon fontos, hogy... Hát, ugyebár a hang, tehát a hang éltet mindent. A hang az, ami elindít, ami mozgás, ami magát a mozgást jelképezi, magát a mozgást hordozza magában, amit mi kétféleképpen tudunk érzékelni, részecskeként, vagy pedig hullámként. És de bármelyik betűt ki tudjuk mondani így, hogy A, A, T, B, Z, így ki tudjuk mondani, de egyet kiejteni, bocsánat, ki tudjuk ejteni, mert hang. Y-t ejtsem áll ki nekem valaki. Nem lehet. Tehát Y nem lehet kiejteni, mert nincs neki hangja. Csak ki mondani lehet, hogy Y. Tehát nincs köze a teremtett világhoz, nincs neki hangja, köze nincs, sőt, olyan szinten nincs köze, az X ugyanez, csak az X-et azt jóval kevesebbszer használjuk, tehát én szerintem nem véletlenül tették hozzá a nagyon fontos betűink mellé a latin írásnál az Y-t. Miért pont az Y-t tették hozzá a N betűnkhöz, ami a párkapcsolatnak, tehát én és te, egy szoros párkapcsolatnak a betűje. Miért pont az L betűhöz került az Y? L az a szellemiségnek a betűje. Akkor a G betű, ami bocsánat, de a belső ösztönös, a szexualitás, egy iszonyú nagy hajtóerő betűje mellé. És akkor mi van még? T, tehát a T, az LY, a G és az N, mindegyiket elmondtam. És mivel nincs teremtő ereje ennek a betűnek, hát honnan szerező energiát? Hát a mellette lévőtől, nem? Meg azt, aki nézi. És mi ezzel szembesülünk nap, mint nap, nem tudom hány száz éve, vagy mióta, nem tudom, bocsánat, tehát amióta a latinnal írunk, tehát nem a rovással írunk, aminek, bocsánat, de egy betű, egy egység. Ott nincs az, hogy ez a zóna, az alsó zóna, és az ösztön, meg a fizikai, a következő zóna, a középzóna, ami a lelkiség, a mindennapok, hanem ott van egy betű, aminél egy folyamatként megy át az egész, tehát úgy, mint az élet, folyik. A latin betűs írásnál, meg enni az ilyenfajta zóna nézésnél ott mi mindig egy határt szabunk, hogy ó, hát az ösztön, az meg a lelkiség. Tehát a székely magyar rovás írás az elképesztően tehát a teremtett világnak a dolgait azt képezi le, a latinírás az nem most csak elvesz. Tehát igenis vissza kéne állni a székely magyar rovás írásra, mert öli, tehát magyarok, meg pesszimisták vagyunk, mondják, bár én nem.
Nagyon vidáman látom a világot ilyen téren, de az egész hozzáállásunk talán ilyen apróságokon is múlik, hogy minden nap azzal a nyavajás, semmit mondó, másoktól elbitorló energiával nézünk szembe. Minden egyes nap, amikor valamit olvasunk. Y. Nem kéne. Vagy át kéne, egy másik betűt kéne. Más is itt valami dolgot kéne kitalálni, aminek van teremtő ereje. Na ez volt, bocsánat. Köszönöm szépen, és mi az, amit mutatsz Igen, nekünk? Igen, ez pedig, ez azért nagyon fontos, mert hogy ugyebár mi sík papírra írunk. Nem tudunk más csinálni, hát sík a papír. Ezen a sík papíron, tehát van egy magasság, van egy szélesség, és eleve van egy mélység. Tehát bármilyen furcsa, már maga az írásunk egy háromdimenziós tárgy, mondhatjuk estét, egy háromdimenziós valami, ami egy szintén egy háromdimenziós papírlapra íródik, hiszen a papírlapnak is van magassága, szélessége és mélysége. És ezek vektorok szintjén működnek, ha bármelyik vektort elveszük, nem tudjuk megfogni. Vagy nem látjuk, mert hiányzik az egyik, nincs neki szélessége, hát akkor hogy látnánk? Nincs neki mélysége, akkor hogy látnánk? Tehát minden a földi létben úgy kezdődik, hogy háromdimenzió. Most bocsánat, és amikor olyat olvasok az interneten, hogy a Möbius szalag az egy kétdimenziós, meg nem is tudom, mi az kétdimenziós, egy éllel és egy oldalra rendelkező valami. Hát bocsánat, én megcsináltam otthon a Möbius szalagot, mind a két oldalát meg tudom fogni, és mind a két élét meg tudom fogni. Háromdimenziós, könyörgöm, ha nem lenne háromdimenziós, nem tudnánk megcsinálni, nem tudnánk megfogni. Hát de nem, akkor mitől kétdimenziós ez? És nem végtelen, hanem végtelenített. Mert én csináltam ember végtelenné, mindig van egy pont, ami mellett már egyszer elment. Tehát onnan mindig újra kezdődik minden. Ez nem végtelen. A végtelen az anya egyenindul, osz megy, és csak megy, és megy, és megy. Nem tér mindig vissza önmagába, hát ez mitől végtelen? Bocsánat, ez egy kitérő volt. Tehát, tehát sík terület, igen ám, de ebben a sík területben pontosan azért, illetve a rajzlap a lapon, pontosan azért, mert nem lineálisan történik a kézírás, hanem megnagyobbodik, megsűrűsödik, elrébb megy, arrébb megy, és ez olvashatóvá válik, hiszen most ha ezt az írást nézzük, ez így is jól látható szerintem, ez sík, tehát amikor azt mondom, hogy hát sík, tehát ezt úgy látjuk, hogy nagyobb bal margó, hogy jobbra eltávolodik a margótól ez a terület, igaz? Na de most jön a Doppler jelenség. Ugyanis én azt mondtam, hogy ez hullám, tehát a csukosszemes kézírás az hullámként kerül a papírra, és ez képviseli is, hiszen ez, a Doppler jelenség az úgy működik, ezt mindjárt mutatom, hogy úgy működik, így működik a doppjelenség, ami közelít hozzánk, ja itt van, Istenem, ami közelít hozzánk, ott a frekvencia sűrűbbé válik, ilyen a képi világa. Egy felénk közeledő hangnak ez a képi világa. Egy tőlünk távolodó hang, göbzék el ezt az autót, akkor tőlünk távolodik, akkor a hullámhoz megnő, az ez. Ennek a képvilága egy világosabb tónusú, nagyobb területek, tehát nagyobb területek vannak, itt pedig sötétebb tónusú, szűkebb, összeszorultabb. Ez perspektívában távoli, dinamikában, ha hullámot nézek, közelít. Ez perspektívában közeli, dinamikában, amikor valami működés közben látunk, akkor pedig távolodó. Pontosan az ellentéte. És akkor itt van ez a kézírás. Most mondja nekem valaki, hogy ez a elmozdulás, ez tud közelíteni, és tudja az ember úgy látni ezeket a nagy sortávolságokat, hogy ez most közelebb van a szemlélőhöz, a szorosabbakat pedig úgy, hogy ez távolabb. Meg úgy is tudja nézni, hogy ez a nagyobb sortávolság az a papír mögé csusszan, úgymond. Tehát papír mögé kell elképzelni, és akkor az dinamikus látásmód, mert akkor ez az alsó terület pedig, ami szorosabb, ez pedig távolodik tőle. Mint a domború lenne végül tehát is. Tehát egyszerre megvan benne a statikus,
és dinamikus szemlélőmód, a részecskékre hullámra jellemző viselkedés, lenyomat, tehát mind a kettő, ha részecske nem, mert ne látnánk. Hát mert mi a részecske? A hullámnak a vizualizációja. Tehát magának a cselekménynek a vizualizációja. És az ilyen csukorszemes írásokban ez tökéletesen megjelenik. Tehát egyszerre képvisel mindent. És akkor most még ezt, hogy ez hogyan lehet, itt van, itt a három vektor, ami maga a kézíráson megjelenik, és ez a hullám, ez amit perspektívusan így látunk, hogy közelít vagy távolodik, hullám vagy részecske, illetve perspektív vagy dinamika, az ez. És ez, és ez négy dimenzió, illetve négy vektor. X, Y, Z, és a negyedik az, ami miatt egy testé tud válni a kézírás. Tehát az írásnak van teste. Különben nem tudnánk belerajzolni egy négyzetet, egy téglát, már pedig én tudtam belerajzolni egy téglát, úgyhogy van az írásnak teste. Valéri, ez egyébként fantasztikus. Szerintem ez az egész úgy, ahogy van. Mik a te terveid? Hol tartasz most a kutató munkában éppen? Mi az, ami megszületett, és merre tovább? A tervem az, hogy először is rendszerezzem ezt az egészet, mert mondom, ezt a biológiai dolgot, ezt két héten belül fedeztem fel. Rendszerezni, egy tematikát kidolgozni, és taníthatóvá tenni mindenki számára, mert ezt tanulható. Örülök annak is, hogyha valaki megkeres engem, vagy kíváncsivá tettem, és akkor érdekli őt ez a dolog. De mondom, taníthatóvá szeretném tenni, mindenki által közkincsé tenni, hogy ez a kézírás, ez önmagáért beszél. Tehát az ember csukott szemmel írva lemond egy, miről mondunk le csukott szemmel? Hát arról az életről, arról a dologról mondunk le, ami alapján mi tulajdonképpen tájékozódunk a nagyvilágban. A szemünkről mondunk le, a látásunkról mondunk le. Ugye vár? 70-75%-ban a látásunkkal fogadjuk be a környezetünket. És erről mondunk le, és ezt odafönt így méltányolják. Tehát megajándékoznak bennünket egy olyan kézírással, ami segítséget nyújt ahhoz, hogy az elakadásainkat rálássunk, hogy tovább tudjunk lépni, hogy ki tudjuk bogozni az összekuszált szavakat, mert bocsánat, leülhetünk meditálni, na de az ember annyira el tud tévedni, itt pedig konkrét megkapja. Nem tévedünk el, ott van konkrét megkapja szavak szintjén, mondatok szintjén, jelzés szintjén, hogy mi az, amit ki lehet söpörni. Ezt meditációnak tartod? Ezt aktív meditációnak tartom, ugyanis mire figyel az ember? Tehát én diktálok, az ember csukva van a szeme, egy hangra figyel, a hanghullám eljut a fülébe, megrezegteti a dobhártyát, ezt átalakul, ilyen elektro, nem tudom, tehát az agyunk fel tudja fogni, felfogta az agyunk, átmegy rajtunk, és átalakul kézírássá. Tehát egy hanghullám van ott, ami átalakul kézírássá. Mire figyelünk? A hanghullámra. Úgyis amikor csukva van a szemünk, akkor automatizált kézírással írunk. Egy kicsikét ügyelünk arra, hogy tehát valamilyen szinten még mindig a földi léten mozgunk, tehát a fizikai keretek megvannak. Érzékeljük a papírlapot, főleg úgy, hogy én ötöt szoktam egymás alá tenni, tehát hogy legyen egy kis, érezze az ember a papír, a határokat. És csak a hangra figyel, tehát nagyon, nagyon nyílhegyé tud válni, úgymond a fókuszálás, a figyelem. Én akkor elkezdtem ezt az egészet, tulajdonképpen úgy kezdtem, hogy amikor nyitott szemmel vagyunk, akkor a megfigyelés tárgya az jelöli ki azt, hogy mivel foglalkozunk, vagy nem is tudom, most ezt rosszul fogalmaztam meg. A lényeg az, hogy amikor becsüljük a szemünket, mi a megfigyelés tárgya? Hát csak a hanghullám, nem? Ezért mondjuk ne legyen, tehát ne kelljen másra, minél kevésbé kell másra figyelni, annál tisztában és annál szebben kerül az a tudás, a
papírra, aminek kell. Én összeírtam, csak szerintem el tudod a kicsi kis feszni, hogy de mire jó? Mire jó ez a nyavajás kézírás? Hát először is önismeretre tanít, mert az ember azért csak magával néz szembe. Hát kit írok oda ki? Hát magamat, saját magamat látom, csak kívülről. Tehát egy külső szemlélőként úgymond, és egy kicsikét objektívebben is tudok ránézni, hogy hú, mi történt ott? Tehát önismeret, akkor eleve egy világismeretet is ad. Tehát, hogyha az ember elkezdi önmagát megfigyelegetni, meg kibogozni, akkor egy idő után rájön, hogy a világot bogozgatja tulajdonképpen. Tisztít, tehát öngyógyító folyamatot indít el. Ezt onnan tudom, hogy szintén van egy olyan írásmintám. Egy nap csináltuk, 5 írásmintát vettünk fel, nem egymás után, kisebb szünetekkel. Megnézhette az illető személy a kézírását, de én egy szót nem mondtam róla, és az 5 írás mintán egyetlen szón keresztül végigvonul egy tisztulási folyamat. Elképesztő. És az is jelenti, hogy valami történik az emberrel ilyenkor, hogy most nem tudom, pontosan leírtam, de most emlékezetben, hogy vagy a harmadik után, vagy közvetlenül a negyedik diktálás előtt egy röhögő görcs jött rá. Tehát valamire elkezdett nem nevetni, röhögni, és én mondtam is, hogy hú, mondom, valami baj van. Tehát azt hittem, hogy valami nem stim. Valami baj van, mondom, ennyire vicces, vagy nevetséges. Azt, nem. De mondom, miért nevet? Azt mondom, nem tudja. És akkor jött az írásminta, igen, ami az a nagy levegő. Tehát a betűkön lehet látni, hogy most nagy levegőt veszünk. És akkor az utolsó írásmintán pedig kisimult az a szó. De ez végig követhető teljesen értelemszerűen úgy, ahogy az ember elképzeli, hogy egy gócpontot, egy feszültséget, egy problémát, hogy hogyan old meg, hogyan tud megoldani az ember. Egy fantasztikusan szép mintája ez. De mondom, öngyógyító, mert nem beszéltük meg. Végig ment önmagától egy folyamat. Csodálatos, amikor vizsgálsz egy ilyen írást, akkor mindig csak a betűket, ahogy te fogalmazol, a betűgúnyákat vizsgálod, vagy vizsgálod azt az ürességet, ami a sorok között és a betűk között, a szavak között megjelenik, mert sokszor azok is kiadnak jeleket, maga az üresen hagyott rész mutat és ad ki adott esetben egy képet. Nagyon jó kérdés. És azért mondom, mert nagyon jó kérdés, ez sok embernek nem ütne, hát hogyne? Hát mi nem azért írunk oda, mert ott nem akarunk odaírni, azért nem írunk oda, mert nem tudunk odaírni, mert ott olyan energia van. Tehát bocsánat, itt energiákról van szó, itt hullám, ami közvetíti az energiát, tehát néha lehet, hogy nem jó fogalmazom meg különböző dolgokat, nem jó szavakat használok, de igyekszem ezeket kiküszöbölni, főleg ha figyelmeztetnek rá, ha nem, akkor meg úgyis mindegy. Lényeg az, hogy tehát itt energiák jelennek meg, és tehát igen, sajnos van egy rossz hírem, az ember ilyen szinten determinált. Tehát igenis, van egy olyan, de a másik például, van a tündérszál, így hogy tündérszál. Mit csinálunk? Elkezdünk írni. Ott kezdődik az írás, ott kezdődik az, hogy én megjelentem a földi létbe. Hát nem. Ha van nekem apám, anyám, van nagyanyám, nagyapám, tehát annak, hogy én letettem a tollamat a papírra, annak van egy előzménye. Tehát valahonnan jöttünk, és akkor most puff, a per pillanatban én letettem azt a valamit a papírra. Írok, elérkezem a jobb margó vége felé, és felemelem a papírt. Meghaltam. Vége mindennek. Az életben ilyenkor megyünk el aludni. És amikor alszunk, akkor valami megy tovább, igaz? Valami megy tovább. Tollamat fölemelve visszarakom a bal margóhoz, megint csak lerakom, és már az eddigi tapasztalattal, meg a átaludt éjszakával, amikor találkozik az ember az ősökkel, meg saját magával, megbeszélem a cipőkanalammal, hogy mi van a problémám vele, egy új tudással kezdem el a napot, és akkor megint megy tovább. Írok, tehát ez az írás az maga az, hogy most a Földön létezem, és aktívan, és mindenki úgy lát, hogy tehát aktívan cselekszem. Fölemelem, életben az az alvás maga, tündérszál elindul, mert semmi nem szakad meg, illetve én se haltam meg, hanem valami igenis ott tovább megy. Tehát van egy tündérszál, ami
nem csak, hogy a következő napommal, a reggelemmel köti össze az írás, hiszen a jobb, a írásnak a jobb margója, az összefüggésben van a írásnak a bal margójával is, sőt az eleje a végével. Minden mindennel összefügg különben, elképesztően jól meg tudja mutatni különben. Olyan írásminták vannak, hogy amilyen az eleje, olyan a vége. Ha így kezdődik el, hogy szorosan, szűken, és onnan tágulnak ki a sorok, a utolsó sorok ugyanígy alakulnak, hogy tágról indul, és összeszűkül. De a kettőt szinte meg tudom fordítani, most melyik az eleje, melyik a vége. Mert általában úgy szoktam hívni, hogy ez a mókuskerék, hogy ahol abba hagyta, tehát nem tudta megoldani a problémát, és ahol abba hagyta, ugyanúgy kezdi el a következő napját, nem tud kilépni abból a malom mókuskerékből, amit tehát egy probléma körből nem tud kilépni. Ugyanazt a problémát viszi tovább. Hát ami valószínűleg nagyon mélyen a tudattalamban van, és ugye ezeket próbáljuk itt mi folyamatosan feloldogatni, hogy ne legyen egy ilyen sorsvezérelte, meglepetésszerű életünk, hanem igenis tudatosan vegyük kezünkbe az életünk irányítását. Nem tudom, hogy van-e még valami, amit szeretnél mondani. Van egy könyved, Valéria, amiben összeszedted az eddigi ismereteket. Nem, sajnos. Ez a könyv, ez 2017-ben jelent meg, azt hiszem, és azután, tehát ebben az alapok megvannak, tehát nagyon sok alapok megvannak, érdemes olvasgatni. Bár lehet, hogy az embereket nem is érdekli ez a tudományoskodásos dolog. Engem azért érdekel, mert ezt teszi validdá. Tehát ezt teszi szerintem érvényessé, és nem mondhatja azt a pszichológia, hogy a grafológia az olyan kis kolonca, a pszichológia, vagy egyáltalán mi a grafológia meg, hogy érvényessé. Hát hogyne? Hát ott a padló, tessék, palló. Ránehezül, súly, szó. Behorpad, valami ránehezül, súly. Kérem, ez fizika, ez nem pszichológia. Fizika. Vagy valami lépcsőzetesen íródott. Vagy valami megszakadt, kettétől. Tehát ezek mindegynek fizikai jelenségei vannak. Matematika szinten leírható, kémiában, biológiában megjelennek, csak észre kell venni. Tehát észre kell venni ezeket, és most én ebben a stádiumban vagyok, hogy amiket leírtam, dolgokat, azt a megjelent világ eddig, tehát tudományosan szépen megmagyarázott dolgai mellé tegyem, hogy igen, ez a kézírásban ez így néz ki, ahogy a matematikában az úgy néz ki. Ez mondjuk ilyen egyszerű. Mennyire van megadva ennek is sematikusan a kikódoló jelrendszere, ugye, mert ezek is egy olyan szimbóliumrendszert működtetnek, ez a csukott szemű írás, mint akár a nyitott szemű írás, csak az mást. Mással magyarázható, mert hogyha valaki most csukott szemmel ír, az biztos, hogy azért nem tudja olyan szépen megfejteni, visszafejteni ezt, ahogy te teszed azt. Igen, egy pillanat, mert van itt egy olyan érdekes, beszéltem már a kottáról, mert én hoztam egy kottát, ha minden igaz, ugyanis van egy olyan elképesztő írásmintám, megvan, na! Hát nem tudom, üssenek, verjenek, de én ebben látok valamiféle hasonlóságot. Tehát egy kotta és egy kézírás. És bocsánat, mind a kettő hanghullám. Tehát hanghullám kerül egyik kottaként, a másik pedig emberi kézírásként a papírra. Hát én nem tudom, én ebben látok valamiféle hasonlóságot, hogy az, aki ezt a dallamvilágot így alakította ki, a mögöttes érzeteknek köze van a kézírás érzete mögött, hogy hasonló képi világ alakult ki. Amúgy a képpel lehet nagyon jól megfogni a dolgokat. Pontosan a kották miatt, hogy a kottáknak vannak azok a violin kulcs, akkor a kis kettős kereszt, meg a B betűcske, meg ilyesmi, és nagyon szépen meg lehet csinálni egy olyat, ugyanis attól függő, érted, minden embernél más dolgok jönnek elő, de bizony vannak hasonlóságok. Tehát én már otthon kivetítettem, vagy ki van téve egy papíron a fal, itt a falon sok papíron rajta vannak a kézírások, és a hasonló működési, tehát mit ér, csak fölül góc. Melyik? És akkor összegyűjtöttem, hogy ezek az írások csak fölül góc. Harmadol, ötödől, csak alul góc, alul fölül góc, alul középen és fölül góc. Tehát, hogy három helyen góc. Van, akkor bemozdulásos, akkor
amelyik olyan, hogy lebeg szinte a jobb margó. Ilyenből is. Tehát ezek van az, hogy hasonló élethelyzetek, vagy hasonló reagálások különböző élethelyzetekre. De ahogy a kotta meg tudja csinálni, a kotta jelek, a csukott szemes kézírásnál is meg ez a sem, hogy egy jelrendszert kezdek most ezt kidolgozni, hogy mit tudom én, egy V betű, amelyiken van egy ilyen kis karika, vagy valami, most mondtam valamit, az azt jelenti, hogy. Tehát valamilyen szinten standardizálhatóak a látottak. A többit meg tanulni kell, megfilozni, megmélyedni, megnézni az írásmintát, és akkor előbb-utóbb kikerekedik. Egy írásmintám van még, amit nem mutattam meg talán. Ez egy hihetetlenül izgalmas írásminta. Bocsánat, hogy így mondom, de engem... Látjuk ezt? Most ez az írásminta, ez egy vízszintes, tehát egy horizontális írás mellett függőlegesen szakaszolt. Ez talán szem is lehet látni, ez talán túl nagy ráközelítés, így talán jobban lehet látni. Ez így néz ki. Tehát három részre osztotta az illető személy ezt az írást. Tömbösítés, itt a hozott terheket mutatja meg, szinte mind, tehát ezen a szakaszon. Utána egy kaotikusabb terület jön, ő ezt a hozott értékeket, ő most szétszedi, ő átalakítja, ő ezzel dolgozik. És az utolsó rész, bocsánat, az pedig, amikor rendezte valamit, tehát ez egy végeredmény, hogy ő mit tudott kihozni ebből. Ezt hozta ki, de nagyon lefárad. Tehát ez minden, ez azért jelent így meg, mert ez azt mutatta nekem, hogy ez az illető személy minden nap megküzd azzal, a hozott dologgal, amivel ő nem ért egyet, de még a saját értékrendszere nem alakult ki. És ez, ha jól megnézi az ember, ugyebár ez egy hullám. Mert az hullám az milyen? Először megszívja magát, tömbösödés, utána amikor a csúcspontra kerül, aprózódik, ahogy ő is szétaprózott mindent, és az utolsó szakaszban a hullám mit csinál? Leterül és kisimul. Tehát ez egy hullámfüggvény. Biztos, hogy van olyan matematikus, meg előbb-utóbb, ha más nem, az mesterséges intelligencia, de ez egy matematikai hullámfüggvény. Csoda az itt kezdődik. És ez, miért tartom én úgy, hogy ezek helyes megállapítások azért, mert amikor én elkezdek az illető személynek mondani dolgokat, ő a saját életére tudja vonatkoztatni, és azt mondja, hogy igen, tényleg, az úgy van, én azzal a szóval nem vagyok barátságban, vagy történt valami, hát el tudom, olyat mesél el az illető, hogy van egy női személy, aki az anyagi terhet viseli magán, és ez a női személy egy gyermeket érzelmileg zsarol. Ezt három sorból ki lehet olvasni. És amikor megmutattam az illető személynek, hogy ezt honnan olvastam ki, azt mondja, tényleg, minden ott van, teljesen láthatóan. Visszatérve erre, tehát elmondok mindent, hogy miért láttam, és az illető személy magáénak érzi, a saját életét látja maga előtt. Én nem láttam az életét, én csak azt láttam, hogy a szavak, sorok hogyan viselkednek. Viszont ez egyezik azzal, amit meg ő megélt. Ezt vagy elmondja, vagy nem. Általában ezt szokták mondani, mert akkor az ember ráérez arra, hogy hú, hát itt valami tényleg történik. És akkor elkezdünk együtt fejtegetni, ő is meglát valamit, örülök neki. A másik, gondoljunk bele, az ember befele forduló, mondjuk szótlan, de tele van problémával. Pszichológushoz jár, és akkor hetek, hónapok telnek el, amíg azt mondja, hogy kuk, csukott szemes írás, kinyitja a szemét, így nézi, de érdekes az, megszólal. És kérdez, az ott miért történhetett, vagy ő maga, tehát ő maga kezdje el önmagával a párbeszédet, ő maga, én meg se szólalok. Kinyitja a szemét, megnézi, és
Ha más nem az, hogy hú, hát én nem egészen erre gondoltam. Azt hittem, hogy sokkal jobban egymással írom. De jaj, Istenem, nézd, milyen izé, meg a sor, a sor. Ő maga elkezd beszélni, tehát én ilyenkor most is libabőrös leszek, mert ez a fantasztikus dolog, hogy semmit nem kellett csinálnom, csak ott szemmelít, és ő maga megszólította saját magát. Hmm. És ezért mondom, hogy maximálisan öngyógyító, tisztító. Ennyit tudok mondani róla. Hol van a többi információ? Weboldalamat mondjam? Hú, van egy weboldal. Ott nem csak erről beszélek, meg ráadásul ott ilyen ennyire lényegi dolgokat talán nem is említek meg, de meg vannak fura saját gondolataim most is ott. A kvantumírás webnode.hu. De majd, ha kiírjátok, akkor lehet, hogy jobb, mert ezekhez én nem, lehet, hogy rosszul mondtam. Igen, tehát van egy weboldalam, ahol erről írogatok, ott van egy elérhetőségem is, ha valakit esetleg érdekel. Gondoljuk be, a csillagos égig eljutottunk, képzőművészet, hiszen képek jelennek meg. Ezt én nem is mutattam még, itt van egy fej, ezt azért megmutatom, ez szép színes. Tessék parancsolni. Ugye, de rosszul mutattam, mert így kell kezdeni. Ez volt a nyitott szemes. Utána jött a diktált csukott szemes, és akkor ez van belőle. És itt mindent, tehát a térszimbolikán keresztül, a szavak szintjén mindent elmesél. Azt is, hogy miért nem tud megszólalni. Miért nem tud megszólalni. Ez a néma sikoly, az a címe ennek a... Ez egy kép, kérem szépen. A néma sikoly miért? Azért, mert nincs meg fizikailag az a hang szál, amiben beleütközne a hang. Nem tud megszólalni, pedig rengeteg mondani való, hát látható, hogy micsoda vastag ajkak vannak. Tehát rengeteg a mondani valója, mondaná, de nem tud megszólalni, mert a hangképző szervét nem tudja használni. Ez tényleg így volt? Fizikailag nem, lelkileg, tehát nem tudja kiadni magából. Most, ami fizikai szinten megjelenik, hogy nincs hangképzőszert, ezt szellemi vagy lelki sikron úgy kell képzelni, hogy nem tudja kiadni önmagából, mert nincs meg az a fizikai tér, amiben meg tudna szólalni, vagy meg tudna szólaltatni. Tehát, hogy fizikailag nem tudja ő azt a belső lelkiséget kiadni. Ez az, amikor az ember belül valam és nyomasztja. De ez kihozza. De tulajdonképpen a belső lelki képek. Igen, nagyon jó, így még nem fogalmaztam meg, igen, belső lelki képek. Tehát ez egy kép, nem? Az. Tehát képzőművészet a zenével összefüggésben van, hiszen láttok milyen gyönyörű, és több ilyen is van a kottával hasonlatos. Akkor, nem is tudom, mit mondtam még, a tudomány, a biológia, kémia, a fizika, a matematika, a kvantumfizika részlet, ott a kétrés kísérlet. Tulajdonképpen azt nem akarok most belemenni, az lehet, hogyha lesz esetleg egy következő. A weboldalamon ennek utána tudnak járni, tehát ott mesélek erről a kétrés kísérletről. Tulajdonképpen a kvantumfizika, azért is kvantumírás, mert hogy gyönyörűen ötvözi a hullám jellegnek a fizikai megnyilvánulását, és annak a lelki, az emberi, tehát az ember hozzátesz ehhez. Tehát nem elég, hogy fizikai lét, meg szellemi lét, hanem az ember maga is megjelenik. A hétköznapjaival, az átélt tapasztalataival, a saját életével. Hozzátesz. Így van. Így van. Valéria, csodálatos, én nagyon élvezem ezt, köszönöm szépen. Nagyon nagy vágyad volt ez, hogy ez eljusson nagyon sok emberhez, ennek a lehetősége, hogy ilyen van, ilyen létezik, és itt van bennünk, és tényleg nagyon, nagyon egyszerűen hozzáférhető magunkon keresztül, és sok sikert kívánok neked. Köszönöm szépen, Valéria, hogy eljöttél, és elhoztad nekünk ezt a csodát ide, és a nézőknek. Minden jót! Nagyon szépen köszönjük Önöknek is, kedves nézőink, a megtisztelő figyelmüket. Önök a VNTV-t látták. Korábbi adásainkat a www.vntv.hu, valamint a YouTube megosztó portálunkon láthatják. Viszontlátásra! A lélek és a szellem táplálása mellett a testegészségére is gondolunk. Látogassa meg a Viva Natura webáruházát, és válogasson az egészség polcairól. www.vivanatura.hu